Ez az első császár sírja, a világ legnagyobb temetkezési komplexumának közepén található. A legújabb tudományos technikák felfedik az ősi világ elveszett szuperhatalmának sötét igazságát. Több mint 2000 éve Kína első császárának Qin Shi Huangnak a sírja egy hatalmas földhalom alatt zárva maradt. A sír valójában nagyon nagy területet fed le. Csak néhány területet ástak ki a sírkomplexum határának környékén. Ősi feljegyzések teljes palotákról beszéltek a föld alatt, amelyeket folyó, higany és csapdák őriztek, amelyek a behatolókat ölték meg. Senki sem látta még, mi rejlik odabent. A föld felett található terrakotta hadsereg az egyetlen nyom arra, hogy valami sokkal nagyobb vár ránk lent. Ez igazán különleges. Több mint 8000 terrakotta katonát találtak ott, valamint 500 lovat, 130 harci kocsit, amelyek többsége még mindig el van temetve. Most, hogy a technológia titkokra utal, amelyek túl sokkolóak, ahhoz, hogy figyelmen kívül hagyjuk, a kérdés egyre hangosabbá válik. Mi vár valójában a császár tilalmas sírjában, és miért maradt ilyen sokáig zárva, amikor a sírt megnyitották, amit ott láttak, rosszabb volt, mint amit elképzeltünk. Az első császár és félelmetes sírja, Qin Shi Huang sírját kizárólag Qin Shi Huang Kína első császára számára építették. A brutalitása enyhe kifejezés. A kínai véres háborús államok időszakában emelkedett fel, amikor a rivális királyságok végtelen csatákban tépték egymást hátrahagyva, égett falvakat éhező parasztokat és hegyekben álló holttesteket. E káoszból emelkedett fel Qin Shi Huang, aki azt tette, amit előtte senki sem tudott. Megsemmisítette minden rivális államot, és 221 BC-ben Kína első császárának nyilvánította magát. Az alattvalói számára egy istenien nagyszerű figura és egy szörny volt. De brutalitása ellenére a császár uralkodása valójában átfogó változásokat hozott, amelyek évszázadokig formálták Kínát. Megparancsolta egy egységes írásrendszer, egy standardizált valuta és szigorú törvények bevezetését, amelyek az ő hatalmas birodalmának minden sarkát egy vasmarkolattal kötötték össze. Olyan projekteket indított, amelyekre soha nem volt példa, beleértve a nagy fal korai alapjait. De ezek a teljesítmények egy terrorral és brutalitással fűtött uralkodás mögött álltak. Milliókat kényszerítettek rabszolgamunkára, falakat, csatornákat, palotákat és emlékhelyeket építve életük árán. Családok egész sora pusztult el a császári építkezés nyomasztó terhe alatt. Qin Shi Huang abszolút kontroll iránti megszállottsága mélyen behatolt a társadalom minden aspektusába. Maga a tudás is veszélyessé vált. A császár a hatalmát megkérdőjelező ötleteket mérgessé nyilvánította, ezért 213 BCE-ben elrendelte a hírhedt könyvégetést. Azok a tudósok, akik ellenálltak, kivégzésre vagy élve eltemetésre kerültek. Hangjaik örökre elnémultak. A történelem, a filozófia és a költészet egyetlen félelemmel teli kampányban eltűnt, csak az maradt meg, amit a császár emlékezni kívánt. Az ő szemében nem csak egy birodalmat épített, hanem az örökké valóságot is. Még minden hatalma ellenére Qin Shi Huangot egyetlen ellenség kísérte, akit nem tudott legyőzni: a halál. Halálfélelme megszállottságán nőtt az örökkévalóság iránt. Követeit küldte tengereken és hegyeken át mitikus elixírek keresésére. A udvari alkimisták csodákat ígértek, furcsa főzeteket kínálva ritka fémekkel. A császár higanytablettákat nyelt le, hívén, hogy ezek örök életet adnak neki, anélkül, hogy tudta volna, hogy lassan mérgezik őt. Ez a halál megcsalására irányuló megszállottság befolyásolta legnagyobb projektjét, a sírja építését. Attól a pillanattól kezdve, hogy egyesítette Kínát, elrendelte annak létrehozását, parancsot adva számos munkásnak, hogy faragjanak ki egy föld alatti világot, amely egy Isten számára megfelelő. Qin Shi Huang azt akarta, hogy birodalma örökké tartson. Középpontjában Qin Shi Huang áll, a császár, aki háborús frakciókból szuperhatalmat hozott létre. Azt akarta, hogy teste és lelke érinthetetlen maradjon örökké. Életében terrorral uralkodott. Halálában egy sírt épített, hogy ezt a terror érzését örökké megőrizzék. Ami a temetkezési halom alatt rejlik, lehet, hogy a uralkodásának legigazibb reflektálása nagyszerű, félelmetes és mélyen zavaró. Qin Shi Huang zárt sírja, a császár temetkezési helyének építkezése jóval a halála előtt megkezdődött. A feljegyzések azt sugallják, hogy a hatalmas föld alatti komplexum munkálatai azonnal megkezdődtek, amint 13 évesen megszerezte a Qin trónját. Ez majdnem 4 évtizeden át folyt, és számos munkást igényelt. Elítéltek rabszolgák és besorozott parasztok kényszerültek kimerítő munkára ásni, cipelni és formálni a hatalmas temetkezési kamrákat.
Sokan sosem tértek haza. Néhány beszámoló szerint egész hadseregek munkásai vesztek oda az építkezés során. Holttestüket a kövek mellé temették, amelyeket leraktak biztosítva, hogy a projekt titokban maradjon véres titokként. Az ősi történész Sima Qian, aki egy évszázaddal később írt, a legborzasztóbb leírást hagyta ránk a sírról. Azt állította, hogy a föld alatti mauzóleum folyókat és tengereket tartalmazott folyékony higanyból elrendezve, hogy képviselje a birodalom nagy folyóit és óceánjait. Fölöttük csillagokkal festett mennyezet terült el. Ez egy kozmikus térkép volt az égből, míg alatta Qin Shi Huang földi uralmának tökéletes modellje feküdt. Szívében hatalmas paloták, elképzelhetetlen kincsek és kamrák álltak, amelyekről azt mondták, hogy aranyban és jádeban csillognak. E föld alatti királyságot egy teljes agyaghadsereg őrizte. Ezrek életnagyságú terakotta katonát temettek el a közelben, harci formációkba rendezve, hogy örökké vigyázzanak uralkodójukra. Minden figura egyedileg készült különböző arcokkal, frizurákkal és páncélokkal, mintha valódi emberek lettek volna megfagyva agyagban. Lovakat, harci kocsikat és fegyvereket helyeztek közéjük, mint egy kísérteties hadsereg, amely készen állt, hogy az császár parancsára vonuljon a túlvilágon. Egy ilyen kegyetlen uralkodóval az emberek attól féltek, hogy a sírja nem csupán egy sír, hanem inkább egy halállal lezárt erőd, amely várja azt, aki elég bátor ahhoz, hogy megnyissa. De a történet legzavaróbb része abban rejlik, hogy a sír hogyan lett lezárva. Elméletek, pletykák és sötét spekulációk. Több mint 2000 éve az emberek azon tűnnek, mi rejlik valójában Qin Shi Huang zárt sírjában. Mivel senki sem lépett be, az ókori idők óta a sír a végtelen elméletek, sötét történetek és vad spekulációk középpontjává vált. Az egyik legelterjedtebb mese azt mondja, hogy a sír építésében résztvevő több ezer munkást kivégezték és élve eltemették, miután a projekt befejeződött. Az ősi írók azt állították, hogy ezt azért tették, hogy a sír titkait soha ne hagyják el a helyszínt. Ha ez igaz, az azt jelentené, hogy a császár nyughelye egyben tömegsír is tele, azok csontjaival, akik létrehozták. Más történetek még sötétebb képet festettek. A császár védelmi megszállottsága nem állt meg itt. Sima Qian arról is írt, hogy bonyolult csapdák rejtőztek a temetkezési kamrákban. Keresztbovok voltak beállítva, hogy automatikusan tüzeljenek a behatolókra, a húrok több mint 2000 év után is készen álltak. A legenda szerint ezeket a fegyvereket olyan ügyesen tervezték, hogy bárki, aki merészkedett belépni, azonnali halállal találkozott. A generációk során továbbadott legendák figyelmeztettek arra, hogy még ha egy behatoló el is jut a központi kamrába, a halál várni fog rá, mielőtt a császár testét megláthatná. Az évszázadok során egyre szokatlanabb elméletek merültek fel. Néhány szélsőséges gondolkodó azt sugallta, hogy Qin Shi Huang felfedezett valamit, ami messze meghaladta a korát. Elveszett tudásról vagy akár idegen technológiáról beszéltek, amely a sírban van elrejtve. E spekulációk szerint a császár talán olyan tárgyakat vagy bizonyítékokat rejtett el, amelyek kapcsolatban álltak olyan civilizációkkal, amelyeket nem ismerünk. Míg a történészek elutasítják ezeket az ötleteket, továbbra is felkeltik a kíváncsiságot, mivel a sír zárva és tesztelés nélkül marad. Egy másik pletyka a sírban található higanyfolyókról és tengerekről szóló furcsa beszámolókra összpontosított. Néhányak számára ez csak szimbolikus volt, amely a császár Kína feletti uralmát jelképezte. De mások valósnak hitték. Azt állították, hogy az ősi munkások valódi higanyt öntöttek a föld alatti kamrákba, létrehozva medencéket és patakokat, amelyek a természetes világot tükrözték. Ha ez igaz, akkor a sír nem csak veszélyes, hanem mérgező is lenne, mivel a higany rendkívül mérgező. Ez a hit táplálta egy másik elméletet, miszerint a higany önmagában védte a császárt, mint egy halálos árok a sírja körül. Spekulációk nőttek Qin Shi Huang testének állapotáról is. Néhányan állították, hogy ilyen források birtokában talán rendkívül jól megőrizték. Talán a teste érintetlen bőre és haja épp egy olyan kamrában zárva, ahová a levegő és a rothadás nem juthatott el. Mások azt javasolták, hogy a higanyt megőrzési kísérletként használták, mivel a császár megszállottja volt az örökkévalóság gondolatának. Ez egy olyan császár, aki megszállottja az elveszett tudás újrafelfedezésének. Ahogy telt az idő, a föld alatt rejtőző tilalmas hatalom mítosza egyre nőtt. Helyi történetek beszéltek egy átokról, amely megvédte a sírt megbüntetve azokat, akik megpróbálták megzavarni. Ezek a suttogások félelem és rejtély helyévé tették a helyszínt. Kincstára, aranya, horror kriptája vagy valami sokkal furcsább volt, senki sem tudta biztosan.
Sok évszázadon át ezek az ötletek tesztelés nélkül maradtak. A sír zárva maradt, és a körülötte lévő kérdések megválaszolatlanok maradtak. De végül a modern tudomány új eszközöket és új meglátásokat hozott, amelyek kihívást jelenthetnek ezeknek az ősi pletykáknak. Technológia áttörve a sír titkait. Az 1970-es évek elején a kínai tudósok elkezdtek talajmintákat venni Qin Shi Huang hatalmas temetkezési halma körüli földből. Qin Shi Huang ténylegesen Kína első császára. Amit találtak, sokkolta őket. A talaj higany szintje nem csak magas volt, hanem a határokat is túllépte. Ez volt az első tudományos megerősítése Sima Qian ősi történész írásainak, amelyek folyókat és tengereket írtak le folyékony higanyból, amelyek a sír védelmét szolgálták a behatolók ellen. Attól a pillanattól kezdve az első császár nyughelyének titka már nem csak egy történet volt. Tudományos rejtély lett. Azóta a kínai régészek gondosan dolgoztak a sír tanulmányozásán anélkül, hogy betörtek volna. Ahelyett, hogy ásókkal és lapátokkal siettek volna, olyan technológiát használtak, amely képes volt belenézni, miközben a szerkezet zárva maradt. Az egyik legfontosabb eszköz a föld alatti radar volt. Ez az eszköz impulzusokat küldött a földbe, és olvasta a visszaverődő jeleket létrehozva egyfajta föld alatti térképet. A radar megmutatta, hogy a halom alatt hatalmas üreges terek találhatók. Itt van egy másik, ami kicsit ki van a képből. Valószínűleg a koporsók tetejei. Olyan kamrák, amelyek sokkal szélesebbek voltak, mint várták. Néhány mérés szokatlan struktúrákra utalt olyan formákra, amelyek nem egyeztek meg egy egyszerű temetkezési kamrával. Később, ahogy a drónfelmérések és a 3D képkészítési technológia fejlődött, új képek készültek a területről. A nagy felbontású felvételek alagutakat mutattak, amelyek az fő halomból ágaztak el. Néhány szoba elrendezése úgy tűnt, hogy a csillagképek mintáit tükrözi, mintha a császár sírja nem csak egy sír lenne, hanem az ég tükörképe. Ezek a felfedezések súlyt adtak azoknak a legendáknak, hogy Qin Shi Huang megparancsolta, hogy nyughelye, a univerzum kicsinyített változata legyen egy világ, ahol örökké uralkodhat. De ahogy a technológia fejlődött, úgy a figyelmeztetések is. A tudósok elmagyarázták, hogy a sír finom anyagokkal van zárva, amelyek több mint 2000 éve fennmaradtak, csak mert érintetlenül hagyták őket. Az a pillanat, amikor az oxigén bejut a fő kamrába, a fasejem festmények és még fémek is porrá omlanak. Egy hamis lépés elpusztíthatja az emberi történelem legnagyobb régészeti kincsét, mielőtt bárki is láthatná. Ezen okból a kínai hatóságok megtagadták a teljes ásatás engedélyezését. Ez hosszú vitákhoz vezetett Kínában, amelyek évtizedeken át tartottak. Néhányan azt állították, hogy a sírnak érintetlenül kell maradnia a tisztelet jeleként, míg mások ragaszkodtak ahhoz, hogy hatalmas kulturális értékű tárgyakat rejthet. Sokan attól féltek, hogy a technológia még nem elég fejlett ahhoz, hogy garantálja a megőrzést. Minden évben ugyanaz volt a választás. Várj egy kicsit tovább. A várakozás azonban véget ért. Az utóbbi években egy új hullám, amelyet mesterséges intelligencia hajtott, biztonságosabb utat kínált. Az AI ellenőrző rendszerek képesek kombinálni a radaradatokat, a talajkémiai elemzéseket és a műholdképeket, hogy pontos modellt készítsenek arról, mi rejlik odabent. Ezek közül néhány modell még biztonságos belépési utakat is javasolt, olyan helyeket, ahol alagutakat lehetne készíteni, anélkül, hogy a kamrák összeomlanának. Először suttogták a régészek, hogy egy kontrollált nyitás lehetséges lehet. És így csendben elkezdődtek az előkészületek. Tudósok, mérnökök és történészek dolgoztak zárt ajtók mögött, tudva, hogy közelítenek ahhoz, amit a történelem legveszélyesebb ásatásának lehet nevezni. A sír pecsétjének megtörése. Qin Shi Huang sírját soha nem szánták arra, hogy kinyissák. Minden egyes kőblokk, minden egyes réteg földrésze volt, egy olyan védelmi rendszernek, amelyet évszázadokig tartó ellenállásra terveztek. A sírépítői annyira elkötelezettek voltak, hogy mindent tökéletesen készítsenek el hercegük számára. A modern kutatók számára a sír feltörése olyan feladat volt, amely tudományt és óvatosságot igényelt. Ez nem az a fajta ajtó volt, amelyet egyszerű eszközökkel félre lehetett tolni. Ez egy föld alatti erőd volt, és a küszöb átlépéséhez hónapok tervezésére volt szükség. Mielőtt bárki merészelt volna hozzányúlni az ősi kőhöz, a tudósok titokban hetekig gyűjtöttek információt a külvilágból. A földradar átvizsgálta a sír feletti dombot, szellemszerű körvonalakat hozva létre a kamrákról és folyosókról. A mérések furcsa ingadozásokat mutattak a föld alatt. Néhányan úgy vélték, hogy ezek a jelek higanyfolyókra utalnak.
Ő is megparancsolta mestereinek, hogy használjanak higanyt, hogy belső folyókat és tengereket szimuláljanak a sírjában. Az ősi szövegek szerint még mások azt gondolták, hogy ezek rejtett csapdákra utalnak, amelyek várják, hogy csapdába ejtsenek valakit. Az első szakasz a felkészülés volt. Mérnökök légmentes sátrakat építettek a lehetséges bejáratok köré. Ezek a szerkezetek buborékokként működtek, megakadályozva bármilyen gáz vagy vegyi anyag szivárgását a felszínre. Ezekben a sátrakban a levegőt gondosan ellenőrizték, és minden egyes berendezést sterilizáltak, mielőtt beengedték volna. Semmit sem bíztak a véletlenre, mert senki sem tudta, hogy méregrothadás vagy évszázados kórokozók vannak-e zárva. Amikor elérkezett az idő, hogy áttörjék a gátat, a csapatok légmentes védőruhát viseltek. Minden öltözet légzőrendszerrel és szűrőkkel, valamint oxigén ellátással rendelkezett. A tudósok lassan mozogtak, nehéz lépteik tompák voltak, mint az űrhajósok, akik a Holdon sétálnak. Tudták, hogy a higannyal teli folyók régi történetei több, mint mítoszok. Természetesen, amit nem tudott, az az volt, hogy ez valójában az utolsó 100 év legfontosabb régészeti felfedezése Kínában. A környező talaj tesztjei azt mutatták, hogy a higanyszint 100-szorosan meghaladja a normálist. Ha ezek a füstök hirtelen kiszivárogtak, halálosak lehettek. A szükséges eszközök szintén fejlettek voltak. A hagyományos fúrók összetörtek volna az ősi kővel, ezért a mérnökök gyémánthegyű gépeket hoztak be. Ezek a fúrók állandó sebességgel forogtak, fokozatosan átvágva a gátat. Mellette robotprotokollok kerültek a nyílásokba. Ezek a kis gépek kamerákat, lámpákat és érzékelőket szállítottak, élő képeket küldve a felszíni vezérlőterembe. A fúrás minden másodpercét figyelemmel kísérték. Érzékeny műszerek követték a légnyomást, a hőmérsékletet és a vegyi változásokat a zárt kamrában. Ha a nyomás túl gyorsan csökkent, vagy ha a mérgező gázok a mérésekben megugrottak, azonnal leállították az üzemet. Végül hosszú órák munkája után a kő kezdett engedni. Eleinte csak egy gyenge repedés hangja hallatszott, mint egy öreg fanyögése a szélben. Aztán, ahogy a fúrók visszahúzódtak a kő szélesebbre, hasad felszabadítva az első lélegzetvételt, a csapdába ejtett levegőből több mint 2000 éve. A tanúk az illatot élesnek, fémesnek és természetellenesnek írták le, szinte mint a rozsda keveredve valami keserűvel. Amikor az utolsó lapot félretolták, egy hullámnyi dohos levegő áramlott ki, mintha maga a sír lélegzett volna ki, miután évezredeken át zárva volt. A mögötti kamra sötét és csendes volt, várva, hogy az emberi szem újra láthassa. A bejárat megnyílt, de a valódi veszély csak most kezdődött. A legnehezebb rész nem a bejutás volt. Az, ami belül várt. A sokkoló felfedezések belül. Amikor a kutatók végre mélyebbre léptek Qin Shi Huang sírjának rejtett részeibe, amit felfedeztek, messze állt a királyi nyughely csendes képétől. Ehelyett egy olyan jelenetet találtak, amely úgy tűnt, hogy bárkit sokkolni és zavarba ejteni kíván, aki belép. Az első felfedezések sorokban álló tárgyak voltak precízen elrendezve, mintha a császár katonái és szolgái még mindig készen állnának a szolgálatra. Bronzfegyverek sorakoztak a kamrákban, némelyikük még mindig éles volt több mint 2000 év föld alatt eltöltött idő után is. Ott voltak kardok, lándzsák és számszeríjak, amelyek fejlett fémmegmunkálási technikával készültek, amely megakadályozta a rozsdásodást. Mellette bonyolult mintázatú harci kocsik, szertartási edények és díszek pihentek, amelyek a gazdagságot és a könyörtelen figyelmet mutatták a részletekre. Ezek nem egyszerű sírjavak voltak, hanem a katonai hatalom időben megfagyott bemutatója. Több kamra fala egy másik zavaró meglepetést árult el. Fakó, de még mindig kísérteties részletekkel festett falfestmények voltak. Ezek a falfestmények nem békés jeleneteket vagy ünnepségeket ábrázoltak. Ehelyett Qin Shi Huang háborúit, véres hadjáratait és rivális államok elnyomását mutatták be. A kínai Shaanxi tartomány hatóságai azt mondták, hogy polgári kártérítést kérhetnek egy terrakotta harcos szoborának megrongálódása miatt. A katonák harcban, városok lángokban és a legyőzött foglyok térdelve jelentek meg. A képek zavaró hangulatot árasztottak, mintha a császár azt akarta volna, hogy győzelmeit örök figyelmeztetésként emlékezzék. Aztán jött az egyik legmegdöbbentőbb felfedezés. A padló bizonyos részein sötét csillogó folyadékok voltak. A tesztek azt sugallták, hogy valóban higany lehetett, ahogyan az ősi szövegek leírták. A folyadék kísérteties fényben tükrözte a kamra fényét, életre keltve a folyosókat, és veszélyesnek tűnt. Kevésbé tűnt folyók és óceánok szimbólumának, inkább szándékos kísérletnek egy halálos környezet létrehozására.
Hogyha a higanyszint olyan magas volt, amint hitték, akkor még a közelség is megmérgezhette volna a belépőt. A horror itt nem ért véget. A kamrák között megőrzött emberi csontvázak voltak, és elhelyezésük zavaró kérdéseket vetett fel. Néhányuk olyan módon volt elrendezve, ami rituális áldozatra utalt, míg másokat összeomlott pozícióban találtak, ami inkább erőszakos temetkezésnek tűnt. Több csontvázon erőszakos halál jelei mutatkoztak összhangban, azzal a beszámolóval, hogy a császár megölte a munkásokat, hogy megőrizzék a sír titkait. Ezek nem névtelen maradványok voltak, hanem egy néma történetet meséltek el a félelemről, ellenőrzésről és kegyetlenségről. Ugyanilyen hátborzongató volt a sír tervezése is. Az építészet bonyolult csarnokok, keskeny átjárók és hirtelen vakvágányok labirintusát tárta fel. Néhány terület hamis kamráknak tűnt, amelyeket intrikusok összezavarására építettek. Más szakaszok csapdáknak tűntek, amelyek mennyezetei és padlói talán összeomlásra voltak beállítva. Olyan volt, mintha a sír nem egy örökké valóság emlékhelye, hanem egy halálos rejtvény lett volna, amely arra készült, hogy megvédje, ami belül található. Ezek a felfedezések együtt egy félelmetes képet festettek, amely inkább ijesztő volt, mint lenyűgöző. A sír nem a pihenés szentélye volt, hanem a terror erődje. Tükrözte Qin Shi Huang személyiségét, mint egy ambiciózus paranoid uralkodót, aki hajlandó volt számtalan életet feláldozni az irányításért, még a halálban is, és a szakértők vitatkoztak, mit is jelent mindez. Szakértői értelmezések. Azok a régészek, akik tanulmányozták Qin Shi Huang császár sírjának belső elrendezését, egy főpontban egyetértettek. A Qin dinasztia alapítója Qin Shi Huang sírja közel található, amely Krétkárek 21-től 2 tartott. Nem pihenés céljából épült, hanem egy gondosan megtervezett modellje volt birodalmának, sőt magának a világegyetemnek is. A föld alatti palota hatalmas mérete megmutatta, mennyire hajtotta Qin uralkodását az obsesszió. Még a halálban is meg akarta hosszabbítani az irányítást a föld, az emberek és az ég felett. Ez nem a béke sírja volt, hanem egy föld alatti királyság, egy hely, amelyet a hatalom utánzására terveztek, amely örökké tartott. A szakértők megjegyezték, hogy a kamrák elrendezése több volt, mint szertartásos. Minden szakasz úgy volt elrendezve, hogy tükrözze a császár világképét. A központi palota, amelyet külső udvarok vettek körül, hasonlított arra, ahogyan Qin megszervezte a birodalmát a felszínen. Számukra ez a bizonyíték volt arra, hogy egy uralkodó nem hajlandó lemondani a parancsról, még az élet végén sem. A pszichológusok az egész sírt a félelem és az irányítás által elfogyasztott elme kivetítésének írták le, valakinek, aki nem tudta elfogadni a tehetetlenség gondolatát, még a halálban sem. Az egyik legzavaróbb bizonyíték a helyszínen mélyen eltemetett bronzeszközök maradványai voltak. Míg az idő sok eredeti formájukat korrodálta, sok tudós úgy véli, hogy ezek egy bonyolult védelmi rendszer részei voltak. Ezek azt mutatják, hogy Qin mérnökei évszázadokkal megelőzték korukat a mechanikai fegyverek korai formáival. Az üzenet világosnak tűnt. Ez a sír örökké el akarta távolítani a behatolókat. A császár sírját több ezer játék katona zárta és védte. Qin Shi Huang sírja Kína első császárának sírja. Mintha Qin attól félt volna, hogy még a halálban is ellenségei megpróbálnák megdönteni. A sír belsejében található higanynyomok tovább növelték a hátborzongató képet. Az ősi szövegek azt mondták, hogy folyékony higany folyik a kamrákban, hogy vízi utakat képviseljen, mint a valódi folyók, az föld alatti birodalomban. Ez a felfedezés arra késztette a szakértőket, hogy arra a következtetésre jussanak, hogy Qin talán halálosra tervezte a sírját biztosítva, hogy bárki, aki megzavarná, mérgezést szenvedne. Így módon a császár paranoiaja kémiai formában megmaradt, a sírt magát fegyverré alakítva. Más szakértők felhívták a figyelmet a helyszínen szétszórt csontvázakra. A bizonyítékok rituális gyilkosságokat és tömeges áldozatokat sugalltak. Néhány csontváz olyan módon volt elhelyezve, ami szolgákat vagy őröket mutatott, akiket élve temettek el, hogy szolgálhassák urukat a halál után. A szakértők számára ez volt a legközvetlenebb bizonyíték Qin kegyetlenségére. Ő a szigorú uralmát a túlvilágra is kiterjesztette, embereket kényszerítve örök rabszolgaságra. Ezek az értelmezések együtt egy sötét képet festettek. A sír nem csak az ősi mérnöki csodák csodája volt, hanem a félelem, obszesszió és ellenőrizetlen hatalom emlékműve is. A régészek figyelmeztettek arra, hogy amit eddig felfedeztek, csak a helyszín teljes méretének töredéke lehet. Minél mélyebbre ásnak, annál inkább úgy tűnik,
hogy a császár paranoiája és kegyetlensége felfedi magát. De az elemzésen túl a felfedezés aggasztó kérdéseket vetett fel azzal kapcsolatban, hogy vajon meg kellett volna nyitni. Hagyhatták volna a sírt békén. Amikor a régészek zárt körökben beszéltek Qin Shi Huang császár rejtett sírjának felfedezéséről, a történelem egyik legnagyobb rejtélyéről, amely mélyen eltemetve állt, egy titkokkal teli hegy alatt megosztott vélemények alakultak ki. Sok kritikus érvelt amellett, hogy a megnyitása több kárt okozna, mint hasznot. A benne található relikviák több mint 2000 éve érintetlenek voltak. A pecsét megtörése azt jelentette, hogy kockáztatni kellene a törékeny tárgyakat, amelyek a friss levegővel való találkozáskor azonnal összeroppanhatnak. Ha egyszer elvesznek az ilyen kincsek, soha nem hozhatók vissza. A tudósok a higany miatt is aggódtak. A helyszín körüli korai mérések azt mutatták, hogy a higanyszint messze meghaladja a normálist. Ez összhangban állt az ősi feljegyzésekkel, amelyek folyókat írtak le a sírban. Magas higanyszintet észleltek a helyszínen utalva, a folyékony higanyfolyókra odabent tükrözve a császár vízióját a túlvilágon lévő birodalmáról. A Kína tengereit utánzó helyszín valós veszélyt jelentett. Ha a sírt túl durván zavarták volna meg, mérgező gázokat szabadíthatott volna fel, fenyegetve nem csak a régészeket, hanem a környező környezetet is. A kulturális hangok egy másik réteget adtak hozzá. Qin Shi Huang megparancsolta, hogy nyughelyét örökre zárják le. Nézőpontjuk szerint a betörés közvetlen megsértése volt az utolsó parancsának. Számukra a császár kívánsága szent határt képviselt, amelyet senkinek nem volt joga átlépni. Néhányan figyelmeztettek arra, amit tudás átkának neveztek. Az ötlet egyszerű volt. Nem minden felfedezés hoz előrehaladást. Néhány igazság pusztító lehet. Talán a sírt soha nem szánták arra, hogy teljesen megértsék. Mégis a feltárás hívei visszautasították ezt. Azt állították, hogy a terrakotta hadsereg felfedezése már átalakította a történelmet. A Kína első császárának védelmére létrehozott terrakotta harcosok a történelem egyik legjelentősebb régészeti felfedezését jelentették, megmutatva a világnak, hogy az ősi legendák nem csupán mítoszok. Magának a sírnak a megnyitása, mondták, titkokat nyithat meg az orvoslásról, kormányzásról és mérnökségről, amelyek még ma is segíthetnek nekünk. Számukra a kockázat megérte. De ez a rejtett vita csak élesebb lett, miután jelentések érkeztek arról, hogy amit valójában találtak odabent, annyira zavaró volt, hogy a hatóságok el akarták titkolni. Miért töltenének évtizedeket egy helyszín feltörésével, hogy aztán elrejtsék az eredményeket? Mi volt annyira ijesztő, hogy az igazságot nem lehetett megosztani? A csend csak még nagyobbá tette a rejtét. Komoly kérdéseket is felvetett. Ha Qin Shi Huang sírja ilyen veszélyeket rejtett, mi van a sok más ősi építménnyel a világban, amelyek zárva maradnak? Ők is hordozhatnak rejtett kulturális, környezeti, vagy akár egészségügyi kockázatokat. Ha igen, az emberiségnek folytatnia kell a felfedezést, vagy hagyniuk kellene őket békén, ahogyan az őseik szánták. Végül Qin Shi Huang sírja nem csupán egy sír. Üzenetet hordoz, amely megmutatja, hogy egyes uralkodók nem emlékhelyeket építettek, hanem figyelmeztetéseket mindenki számára, aki utánuk jön. Egy ilyen hely zavarása nem csak a történelmet írhatja át, hanem emlékeztethet minket arra is, hogy a múlt néha visszavág, amikor megpróbáljuk felfedezni. Mit gondolsz Qin Shi Huang sírjáról? Szívesen várjuk a véleményedet a hozzászólásokban. Szeretnél még több ilyen videót? Akkor iratkozz fel a csatornára, hogy még több szemfelnyitó történetet láthass. Köszönjük, hogy velünk maradtál a végéig, találkozunk a következő videóban.